szül, emiatt 2 embert megöl. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Na mi legyen? Lift vagy lépcső? Szóval lépcső. Néhány perc múlva itt lesz La Pola. Utána folytatódik az Eva Luna a TV2 műsorán. Gyomorégés, savtultengés. Ennek a gyomornak hűsítő megoldás kell. Az új Reni jégmenta a felesleges savat vízzé és más természetes anyagokká alakítja, és kellemesen hűsít is. Akár 2 percen belül hatni kezd a gyomorban, és gyorsan megszünteti a gyomorégést. Új Reni jégmenta. Gyors és hűsítő enyhülés gyomorégés ellen. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. A Nélner Ripper Stifttel ön is ilyen egyszerűen szabadulhat meg a körömgombától, hiszen vívőanyaga könnyedén átjut a körömlemezen, így célzott hatékonysággal kezelheti a fertőzést. Nélner Ripper Stift. A gomba megy, a köröm marad. Más spréformában is a patikákban. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát. Amikor úgy érzi, hogy fájdalmas a nyelés, elment a hamja, vagy ég a torka. A Tantum Verde 3 hatásával enyhíti a fájdalmat, fertőtlenít és csökkenti a gyulladást. A Tantum Verde pasztilla, oldat és spré mellett most próbálja ki a citromos ízű tablettát is. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Figyelem, és tessék! Rendezd te az életed! Az Once upon a time, I didn't give a damn, but now, here we are. So what do you want from me? What do you want from me? Tartalmaz. A vitaminok aktivizálják a szervezet energiáit. A ginzeng növeli a fizikai és a szellemi teljesítőképességet. Supradin Vital 50+. Életenergia és egészség 50 felett. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Zavarják a foltot? Új Spotner Stift a pigmentált foltok ellen UV védelemmel. Spotner Stift. A pigmentfolt csak halvány emlék. Kisbabám popsia számára a legfontosabb a megbízható ápolás és védelem. A Bepanthen mindkettőt tudja. B5 provitamin, mandulaolaj és lanolin tartalma nem csak táplálja a bőrt, de áttetsző vízlepergető védőrétege óvja is a külső hatásoktól. Ezért minden pelenkázás... Nem nagy ügy. Én Phillel akarok egy ágyban aludni. Benne vagy? Nem, szó se lehet róla. Fiúk, nem kell egy ágyban aludnunk, mintha óvodások lennénk. Mennyibe kerül egy lakosztály egy éjszakára? Egy szabad lakosztály van, és $4200. Tuti kéró? Igen, tetszetős. Kivesszük. Add a hitelkártyádat. Nem adom a hitelkártyámat. Beszállok. Megőrültél? Ne, ezt mi álljuk. Hát nem érted? Melissa átnézi a számláimat. Most csak le kell adniuk, és... Ma este is a nap legjobb riportjaival 3 önöket.
kedves nézőink figyelmét, hogy a siketek és nagyot hallók számára a következő műsorszámot a TV2 Text 888. oldalán feliratozzuk. A következő műsorszám megtekintése 12 éven aluliaknak nem ajánlott. A film igaz történeten alapul. Magyar hangok: Németh Borbála, Pekár Adrien, Tányi Krisztián, Ungvári Gergő, Nagy Katica, Karácsonyi Zoltán, Zambori Soma, Fekete Zoltán, Hafner Anikó, Solecki Anka, Papucsek Vilmos, Agócs Judit, Molnár Ilona, Rosta Sándor, Timó Barnabás, Vas Gábor, Pappani, Gladerisz Tomasz. Aki a király ellensége, Isten ellensége is! Mennyire élvezni fogom, amikor a golyó belefúrott a testébe. Képezte Giovanni Huertas.